Következnek a lánytorrások, tapsoljuk meg őket, biztassuk őket, nagyon sokat készültek erre. Köszönöm a lányoknak, gyertek gyorsan fel a színpadra, a lányok, gyertek gyorsan, jó? Gyertek és mutatkozzatok be itt mindenkinek, jó? Gyertek ide középre, még egy nagy tapsot kérem nekünk. Nézd egy gyors, bemutatkozz. Zelenák Panna, Kispál Nadin, Torotai Petra. Nagy tapsot a lányoknak, köszönjük szépen lányok, jó?